Sziasztok! 2024. június 2-a van. Itt a kert végében hosszú évek óta magaságyás volt, de a raklapok elrohadtak, javítani, cserélni kellett volna, és helyette elbontottam, és ilyen emelt ágyásokat készítettem. A lehető legegyszerűbb módon akáclábakat fektettem le, amit ácskapocsal összeillesztettem, és a közét feltöltöttem a régi magaságyás földanyagával, ami 90%-ban egyébként eleve komposzt volt korábban, illetve 1 tonna érett szarvasmarhatrágyát és 2 tonna letermett gombaföldet tudtam szerezni. Ezzel kevertem össze és töltöttem föl tehát a szágyásokat. Június legelejéhez képest én úgy gondolom, hogy szépek a növények, jól állok. Egyébként csepegtetéses öntözést használok, de eddig olyan kegyes volt az időjárás, hogy nem nagyon kellett használni a csepegtetést. Talán 4-5 alkalommal volt bekapcsolva. Gyorsan végigszaladunk, jó, hogy milyen növényekkel kísérletezek idén. A spenót már felmagzik, fel kell szedni, de több alkalommal lett már születelve. Innen a saláta fogyott ki, hagymát dugtam helyére, fekete répa, zeller. Minden egyes blokkot, tehát egy ilyen 6 méteres blokkot 3 részre osztottam, és mindegyik osztásnál védőnövényeket és beporzó mágnes növényeket ültettem, így keresztbe. Cékla, tehát azt hiszem, hogy ez így dátumot nézve igencsak szép. Sóska, bőven szedhető már ő is. Következő blokk. Leveles kell, kapor, és hát erősödik szépen a rebarbara. Ide 4 tövet ültettem. Jövőre, mivel ez évelő, már várhatóan akkora lesz, hogy sok minden más nem tudok mellette termeszteni, de most még így eldugva, akár egy picit árnyékosan is, de kiválóan megél közötte a tépőpetrezselyem, a tárkony, tehát szeretem így elrejteni a fűszer növényeket, büdöske, mint védőnövény, szóval szeretem így elrejteni a haszonnövények mellé, közé. Segítik egyébként sokszor a fejlődésüket, van jó néhány kártevő, amit távol tartanak. Ez a paradicsomos, tudom, nagyon el vagyok maradva a kacsozással, de ahhoz képest szép. Paprika és különböző csilifajták, itt folytatódnak a csilik, majd mögöttük az uborka fut, és babbal zárom a kis kerítést. A burgonya, 2 félét ültettem idén, hatalmasak. Az egyik perui lila, nagyon szeretem, mert a beltartalmi értéke az sokkal teljesebb és összetettebb, mint a hagyományos krumpiké. Hátránya, hogy elég apró szemű, illetve balatoni rózsát, ami egy hagyományos magyar fajta. A második részében ennek az ágyásnak jön a csemege kukorica, amit a gyomtávoltartása érdekében patiszonnal és cukkinivel ültettem, illetve hát a hagyományos társítás kapott egy kis babot, ami felfut rajta, magán a kukoricaszáron is egyébként nem zavarják egymást. Itt a végén pedig laboda van, ezt kevesen ismerik, egy hagyományos ősi főzeléknövény. Többször lett szedve már idén, és egyébként 2 méteresre megnőtt, tehát össze is kellett kötöznöm, mert szerte szétlógott, elnyomta a többi növényt, meg áthajolt a másik ágyásba. Vörös cikória van mögötte, ezzel a növényel még nincs tapasztalatom, idén vetettem először. A salátákban az a vöröses levelű salátaféle, egyébként ő, majd meglátjuk, hogy itt mennyire tudom hasznosítani. Ugye a csemege kukoricás részt már szemből láttuk, meg a burgonyát is. Az utolsó blokkban articsóka van, ő is évelő, így várhatóan ez a 4 tő el fogja foglalni jövőre majd ezt a blokkot, de addig is tudok termeszteni. Például édes burgonya palánta került be alá. Egy-egy díszvirág is elfér ilyenkor egyébként még. Elérkeztünk egy gyomosabb blokkhoz. Ennek az oka, hogy ide
szeretnék spárgás részt, és hát még elég gyenge, fiatal a spárga, így a mély mulcsos módszert nem tudtam alkalmazni, hiszen magát a spárgát is elnyomta volna a mulcs, úgyhogy itt még marad a gyomlálás, de le a talajt is láthatjátok, hogy egy mozdulattal gyökerestől kijönnek a gyomok, és egyszerűen csak elfektetem ide, gondosan figyelve, hogy a spárgát azt ne tépjem ki. Jövőre, amikor a spárga megerősödik, már a gyomnyomás is kisebb lesz, legalábbis remélem. Mögötte egy kis vajbab, és a negyedik blokk végén pedig a csicsóka. 2 méter 20 centire megnőtt. Szeretem egyébként, burgonya helyettesítőt, pontosan úgy kell használni, mint a krumplit, de egyébként egészségesebb és évelő. Szóval így nézünk ki június legelején. Én elégedett vagyok. Remélem, hogy a betakarított zöldség, mennyiség és minőség is majd elégedettségre fog okot adni. Sziasztok! Jó kertészkedést!